Na gyere, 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 gyere. Szia, szia. Ó, de ragad a csőre. De ragad a csőre. De ragad. Ne tessél, én nem vagyok éhes. Én nem vagyok éhes. Szia. Ne tessél, gyere, gyere, gyere. Gyere, gyere, gyere ide, gyere. Gyere kezemre. Az anyja menekülős mindenért. Hát mit csinál? Mit csinál? Jöjjön ide. Gyere. Gyere. Hopp, hopp, hopp. Gyere. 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 Gyere, nem etetsz. Nem etetsz. Nem etetsz. Nincs etetés. Gyere. Gyere. Gyere ide. Gyere. Hát anyád mindenért. Gyere, Frankie. Gyere, kezemre. Úgy ne. Úgy ne. Hopp, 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 hopp. Jaj, de tud röpülni. Hú, sehogy. Sehogy nem tud röpülni. Gyere ide. Gyere. De nem fog megtanulni. Nem bántod, Ralli? Ne, Frankie. Be ne menjél oda. Gyere. Na, gyere ide. Gyere. Oda látod. Hopp, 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 hopp. Ájjájjáj. Gyere ide, te majom parádé. Gyere. Frankie. Gyere csak ide.